Köszönöm szépen, hogy kekes. Köszönöm szépen a tíres feliratkozásat. Azt a legési galabicára falkása voltod. Oj, remélem, itt van még a repülő. Nincs itt a repülőm, hát akkor intéznünk el egy repülőt. Mi történt a repülőmmel? Ez a 40 milliós kérdés. Szia Rezsike, csőcső. Hogy tud eltűnni egy repülő? Ami... Csak, de hát innen biztos nem loptál senki, úgyhogy... Vencér, na jó, legyen így. Na, nyomjuk, csináljuk. Indítok egy kis zenét. Múltkori streamben azért volt probléma vele. Ugye elfelejtett szólni. Tiszteltem kapitán, halló? Üdvözlöm, Tiki Magnum. Jó napot, Tiki Magnum, úgy előkerült már? Én igen. Csak most bujkálom, képen balin vagyok, tisztelettel. De mi bujkál? Itt volt tegnap a Iván meg a Cseng akkor a fegyverökkel, mint a tanya, aztán keresték maga. Hát igen, pont ez a baj. Hát Iván keres, tartozok neki 75 ezer dollárral, tisztelettel. 75 ezer dollárral? Hát igen. Tud esetleg kölcsön adni annyit? Hát annyit nem, de egy 10-12-3 ezeret simán tudok adni, ha megmenti az életit ideiglenes. Hát nem hiszem, hogy az segítene, az a baj annyit, de majd megoldom valahogy, nem fog meghalni, nyugodjon meg. Figyeljön, 100 dollárosával köszönni az ügységet nálunk, azt akkor mindjárt nem is olyan sokára meg lesz az a 75 ezer dollár. Hát most kicsit extra elő vagyok égben, mert hát letettem a letétbe a pénzem, tudja, hogy nehogy esélek kiraboljanak, vagy valami. Aztán most jó megszorulva, de hát nem baj. Színos, hogy is jönött egy hely, ha gondolom. Akkor vigyázzon magára, aztán szóljon, figyeljön már Magnum úr, segítetik valamibe be. Nem felejtöm már, hogy maga is ide. Annyit mondjam el, hogy egy repülőt, az hogy kell vezetni? Hívja fel a Bugworld fivéreket, ők a repülési szakért. Jó, akkor felhívom őket. Rendben van, vigyázzon magára. Viszal! Hát akkor rá kell jönni. Menjünk FPS módba! Aj, de az biztos halál. Aj. Az biztos halál. Aj, pedig az amúgy vicces lenne. Na jó, nyomjuk. Meg fogunk halni. Már reflexből kinyomtam, bocsi. Nem, ez a leszállás, ez halál lesz. Főleg, hogy ez a repülő nagyon komolyan megy. CK. Hát ez félek amúgy. Nem tudom, hogy ki vannak a kerekek, vagy sem amúgy, meg kell nézni. Nincs valami gomba, ami kiírja? Aha. Gear up. Aha, gear up, gear down, oké. Ha gear up, akkor be van húzva. Ha gear down, akkor le van. Oké, jó. Megtanultuk. Jó, így mondjuk amúgy nem fog trükközni itt. Így lerakom a reptérre, aztán onnan megyünk szerintem, vagy valami, mert... Alapvetően azért elég jól vezetek repülőt ebben a játékban, meg hát úgy mindent igazából. Ugye? Nyilván. Hát most egy FPS módban nem vagyok biztos benne, hogy bíznék a képességeimben, hogy mondjuk egy extrém fejre lerakjam. Igazából abban sem bízok, hogy ide lebírom rakni, úgyhogy... Szerintem kéne egy 10x6-os emótom, hogy el kell kezdjem rajzoltatni. Félek. Most biztos ki van a kerekem? Jó. Ajaj. Anyi! Mi van, Zsett? Ha? Így kell lerakni FPS-be egy repülőt. Csírák. Jaj. Na jó, kicsit kégebb visszük vidékre amúgy, de most már nem FPS-be, mert... akkor biztos, hogy meghalok. Tisztelet, jó napot kívánok! Van valaki itt a rádiófrekvencián? Halló! Halló! Én itt le vagyunk égve. Képzeljéteket, tuningoltatom az új menő Verdámat. Egy furgon. Igen? Menjünk már haza mindannyian amúgy. Figyeljetek amúgy, jó, itt vagyok pont a tuningoló fölött. Ivánt látta valaki? Itt van még?
Hát, de szerintem még azóta is téged keres, bazd meg. Elment vajon Balira, értem? Te igen. Mondta, hogy mindegy, hogy hol vagy, tök mindegy, hova mentél, utána fog menni akárhova. Hogy fogom letenni ezt a szart? Ideges volt. Az a baj, olyan gyors. Állj már meg! Jó, most elgurulunk a PD-s garázsig. Mi a szar? Valami balfasz egy repülőgéppel hajt utca kellős között. Ez én vagyok, hello! Akkor nagyon rossz helyen ja, jól vagy? Akkor nincs több kérdés. Édes Istenem, Magnum, már megint! Eva! Hát ez a múltkor se jött össze, múltkor is fölrobbantál. Mit csinálsz? Ahogy robbantál, most se robbantál fel. Most jöttem vissza Baliba, Liván elől menekülök. Nem láttátok valahol? Hát még nem, de tegnap láttam. Ja, egy ilyen nézés shotgunnal kergettem úgy durván. Mi? De miért? Hát mert tartozok neki 75.000 dollárra. Ó, bazd meg. És miért nem adod oda neki? Hát tele vagy. Hát dehogy vagy, ott nincs semmi. Hát de bazd meg, Baliról jött egy repülővel. Hát jó, mert loptam a repülőt is, kell nektek? Odaadom 1000-ért. 1000-ért? Ja, 1000-esért a tiétek. És mi lenne, ha ingyen? Hát adjak egy 100-ast. Jó, mondj egy számot. Persze 0007. Mindegyik 07-es a vége. Látod, egy üzletembernek születtem. Ha felrobbantok, nem az én felelősségem. Dehogy nem. Vigyázz, mert hát ilyen 2-6 is tud menni, aztán mi ott már kicsit... Mi a sárnyán? Hát tudod, az a fekete doboz, nem? Hát de, skin van, ez nem, nem kell nekem ilyen szal, adjál vissza 200-at, átbasztál. Nehogy basztalak át, hát de, jó de, vezetést! De még jó, hogy törött. Murph! gyere te is haza! Ja, megyek mindjárt, 3 perc, az otthon vagyok. Hát várjál már, akkor te vagy a Bali kapitány? Én Balu kapitány. Azaz. P1 még mindig annyira jó. Most jöttem rá, hogy a P1 meg az R8 vagy a legjobb importjaink szerint, egyik legjobb importok, úgyhogy... Annyira jó őket vezetni, meg olyan jó a hangjuk, meg olyan jól néznek ki. R8-am nincs, de tegnap egy srácnak adtam, és lehívtam egyet, csak hogy... Tudja a lehívód. Olyan jó vele menni amúgy. Halló! Halló? Halló, vettük. Jó. Az a baj, szerintem max... Ma nagyjából szerintem olyan 3-an leszünk, mert ugye mindenki Harry Potterezik, úgyhogy... És Erfa is megvette. Eladta a kriptóit, a nagy befektetéseit, és abban megvette Harry Pottert. Easy is 19-kor lelépne, nem hiszem, Easy mondta, hogy marad egy kicsit tovább. Azt se tudja. Hát már elég rossz a serpészál van amúgy, úgyhogy... Hát én nem Harry Potter, egy univertre szerintem. Tisztelet! Figyelj már, te rohadt szemétláda, beindítottam és tönkre is ment. Hát, baszik, javi is meg, hogy szerelőládával izé megbütykölöd, érted, ez jó is, nem? És van nálad? Hát, nálam nincs. Akkor legyél már szíves hozzá már, hát hogy menjek el egy szervízbe, egy repülőbe? Hát, figyelj, hozz magadnak. Vagy hozzon az a nő, akivel voltál, érted? Édes Istenem, baj. $100 vetted a repülőt, mit válsz még, izé customer, hát, izé service, meg ilyenek, support? Persze, izét, ilyen izé, service supportot, hát megnyomom itt a piros gombot, hogy első, ezt a szűrsz, nem? Hát nem, hát de én is csak loptam, úgyhogy értedded. Az ki, de itt vannak a papírjai a kesztyűtartóban, a repülőgép. Hát akkor most lehet $100 egy repülőd. Hát akkor jó van, de vagy meg szar. Mindegy, jó van, szevasz. Gracias, adios. Mi a szar ez? Mi a csak? Szép darab. A felni az direkt maradt piros. Az bazzeg, azt nem festették át. Ja nem? Bejöttem. Ez a izés. Ez a betörős furgalom, ezzel szoktam menni házakat kirabolni.
Figyelj, mert most úgy becsi nevét barbecue, murf, vagy micsoda? Nem. Hát menjünk csak rá, megkaptam kölcsön ezt a melegítőt. Ah, értem, ja. Ki most ez előtte, remélem. Muszáj volt már, hogy valami szabad Szeva, Randy, Szeva! Szeva! Szeva, hol vagy? Itt alszom lenne a kanapén, bassza meg, fejeket. Ágvellek is itt vannak? Szükségem van rájuk. Hát kiabáljátok meg, kapjátam. Nincsenek, most vagy nem láttam őket. Szevasz, Márkusz! Ja? Szevasz, Márkusz! Most is kutya helyére kakiltál? Nem, a vécébe kakiltam, de megint elkaptak a rendőrök. Miért kaptak a rendőrök? Mi történt? Már mindig oda jönnek, amikor fosztam a házat, és elveszik a fegyver alkatrészeket. Szerbusz, Randy, ezt neked hoztam. A kis gecik. Csen kéne, amúgy, mert össze kéne rassan pakolni a baszki Csen, nem elérhető. A rózsát. Yeah. Annyi a lényeg, hogy össze kéne pakolni lassan a fegyver alkatrészebe valami fegyvert, nem? Hát most tényleg be is pakolok, hoztam egy nagy csomót. Melyikben van? Neked a oldalimban. Hát mert ő elég tanult, ja, nem? A másik. Úgy tudom. Csen, viccelj már. Szerintem hülye az ember. Szerintem maximum Takashi lenne legértelmesebb, nem? Dehogy okosabb. Figyelj, ilyen kis pityukat, amiből vettünk 25-et, azt én is tudok szerintem. Ment ki Insta sztoria mai nap cserlesetnek? Kiment az, amit kiraktam? Vagy... Bepakoltam. Még SMG-hez is hoztam dolgokat. Én egy olyan okay. Shotgun szeretnék venni. Mi sem láttam, ne szopassatok, nem ment ki. Van azért most már jó. Most ment ki. Tudunk kihozni, nézzétek már meg. Ezért nem töltődött fel eddig. Hát én nem nagyon érteni hozzá, ami azt helyzet. Hát én nagyon kellem vágom. Akkor Magno, nézd már rám, mert... Riki titka? SMG. Most tényleg tele van pénzzel. Meg még köcsök átszertemhozott vagy egy 10 darabot tőlem. Engem tőlem meg a rendőrök vették el. Ja, tényleg? Érdekel, hogy... Jézus, azt a kurva. 100 kilónyi fémecske? Hát ebben kijönöm, hogy 5 nagy kaliber konkrétan amúgy. Ez kurva jó. 5 nagy kaliber, 5... Hát, jó, hát nem... Aha, hát igen, abban, igen, csak az. Olyan fás shotgun-t nem tudunk csinálni. Meg egy 4 shotgun. Az is fasza, amúgy azt a kurva. Megcsináljuk őket? Csakó. Hát... te az egy Cseng vagy Takashi? Most jelentkezett Radion Cseng. Okay. Jálom. Lőszer kéne majd csinálni. Hát az bárki. Csengőszó, csengőszó. Figyelj, érdekel minket 100 kilónyi fő? Csak kérdezem. Hogy ne érdekelne, persze, hogy érdekel. Igor, köszönjük 10-et. Mennyibe megy most a piacon amúgy 100 darab? Annyi, hogy én Balin elrejtettem egy kincses ládába az összes pénzem, úgyhogy én most nem bírom akarni semmibe, mert hát nem akarom, hogy Iván levadászta, értitek, aztán el tudja venni tőlem, úgyhogy tudjátok, mint a Karib-tenger kalózaiban, majd úgy meg lehet keresni. Hát, ha esetleg használnánk azt a drága 3-as VPN-t, akkor már is lenne pénzünk 100 fémre. Hát azt én vettem még, szerintem benne vagyunk. Ez ki a faszom itt ez az öltöny? Neked is van, Csengnek is van. Hallod ki ez az öltöny, a sávó, bazd meg! Mi a fasz? Mi a fasz? Te ki van? Miben segíthetünk, baszod? Jó napot! Igen? Ez egy magánterület. Magnum, itt van itt a Európád mintás. Ja, itt van előttünk. Megyünk is. Beszéljék csak meg, persze. Nem maradjanak, csak maradjanak. Tehetek, akkor ti is. Azt meg, mibe keveredtél már megint, Magnum? Nos, ugye több mint egy hol. Maradjon már ott. Bocsánat. Hát te menjek. De már vissza, te idióta, mert le fog lőni. Több mint, hogy is nézem, több mint egy hónapja tartozik nekünk a bérleti díjjal, Mr. Magnum. A kauciót leraktam, azt mondta, hogy hát a számlábra vanniuk kéne, tudja, az... Jézusom! Most már a kanapét is ki kell fizetni. Az meg, Magnum, ne roncsa helyzetet kérni. Markus fizeti a kanapét. Ki tudom fizetni a kanapét? Remélem, csak ki kell elsőrbassa meg. Na, és akkor most mi kilakoltat? Hát, két esélye van, Magnum. Vagy megfizeti a 30 ezer dollárnyi tartozását, amit összehalmazott az előző helyével együtt, vagy eltakarodik innen mondjuk úgy holnap este 6-ig. Kurva fasz, a 2 nap alatt csináltunk 100 ezer dollárnyi tartozást. Csak is előre, gufigeng, szép. Nem, még többet, mert neked is van. Hát meg nekem is, ugye Ivánnak, tudod. Azt meg akkor vagy 150 ezer. Jézus, jó, köszönöm, inkább akkor átgondoljuk. Tudna adni egy percet? Hallod, öcsipók? Egy percük van, gondolják. Én mondok én neked valamit, bazd meg.
Visszamész helyedre, na rendben, megyek, bazd meg, megyek. Jó van, nincsen para, érted? Akkor kopakodás. Mondták, hogy kemény a főmérnő, nem tudtam, hogy ennyire értitek a tulaj. Megszoktam egy életszínvonalat, úgyhogy ez nyilvánvalóan most hova tudnánk menni? Lakjuk a híd alatt, most a híd alá akar rakni minket? Azt mondta Magnum, mikor megkötöttük a szerződéseket, hogy egyértelműen fizetni fog. Nem? Hát, ki is fizettem a kauciót? És hol van az előző helyről az összes javítási költség megtérítése, amit a rendőrség okozott a maga kis humija miatt? Hát a rendőrségem verje már. Igen, az egyértelmű. És ezt le lehet vonni a kaucióban, csak mondanám, a kaucióban vonja le! Ja, igaza van. A 15 ezer dolláros kaucióból vonjam le a közel 60 ezer dolláros károkat? Annyival is kevesebb. Jó, akkor kiköltözünk innen. Hova? Van egy... Mindjárt jövök. Mindjárt idehozom. Van egy B-opció. Ez mire van? B-opció. Remélem tudják, hogyha a B-opció olyan, ami nekem nem tetszik, akkor mire leír magukat? ez én autóm, ugye, ja. Kapottam rá! Cio! Figyelj, csak Cseng, van egy kis baj! Mi van? Kirakoltattak minket épp. Magnum? Igen? Ha te tervezel visszajönni, mert azt mondtad, hogy nem jössz vissza, akkor szarod, hogy fog minket bőrdőzni, bassz meg. Mi van? Ja, persze, hogy tervezek, csak hozok egy alternatív lakhatási opciót. Gyere már el valaki, mi a faszomban? Bassz meg, én, mi van? Szerinted miért nem ugattunk, bassz meg, mert mondjuk egy elmebeteg behajtóit nagy shotgunnal hadonászik a házunkba, mert nem volt fizetve a kurva bérleti díj, bassz meg. Ez van. A jövök! Hát ez fasza. 5 percet van, hogy visszagyere, azt mondtuk. Ebben itt vagyok, 100 méter, nyugi. Ebben férünk egy páran. Figyelj csak, Magnum, ajánlom neked, hogy legalább ilyen és ugyanilyen színvonalú lakást vagy házat találjál, mint B opció. Persze, mindjárt itt is vagyok igazából. Szerintem 1:1 ugyanaz. Akkor megnyugodtam. Talán egy kicsit szűkösebben leszünk, de szerintem nem lesz gond. Viszed magaddal a házat, vagy mi a fasz csinálsz? Hát, gyere, nézd meg, itt vagyok. Haza. Van. 4 pit szerintem. Most hol vannak? Tök! Ők? Picsőbb ez a lakókocsi, nem félek, de volt. Na, de figyeljetek, ezt még régről van meg, igazából ez itt a verda. Köszi. De várjál, most itt a lakókocsi mögötti házra gondolsz, ott a hegyoldali villába, vagy mi? Ja, nem, a lakókocsira. Ja, ezzel fogunk elmenni. Gondolom ezzel fogunk elmenni új házba, ne? Meg. Ez most ugye csak viccelsz, bazd meg. Remek, ja, akkor hívhatom ez... is az új főbérnőket, Mr. Miss Chang-et? De minél vagyok, ki bírja fizetni. Jó, hát ja, majd megkérdezem Miss Chang-től. Semmi faszán indul a nap. Ja, itt az otthonunk, az új otthonunk. Ja, nem, ezzel csak elmegyünk az otthonunkba. Gyertek! Ja, persze! Jó, van akkor bazdek! Tudtam én, hogy csak... a csutcainkév is, lehet? Ez két személyes? Meg a 30 ezer dollárra. Én benne nem vagyok. Ott is benne hátul. Mi van? Én benne ülök egy basszalba. Hát te már nem félsz be lenni. Hála Istennek! Milyen szag van ebben? Ez nagyon büdös. Uram, hozzuk hamarosan a pénzt, akkor meg a cuccainkat összeszedjük. Húzzunk innen a picsába, bazd meg ezt a... Egy már a nyájba! A kilátás az egész jó még. Tészi, meg hív a 70 ezer dollár miatt, ja. Jó. Rendi, biztonságos az ott fönt? Hello, tessék! Szia, Tészi, mi a helyzet? Hogy vagy? Biztonság?
Hát ő veled mi újság van, drága, vele minden rendben. Ne, jó dolgok, veled mi újság, hogy sikerül összeszerezni a pénzt, jó halad? A pénzt, aha, jól haladok, már nem sok hiányzik a 70 ezerhez. Egészen pontosan 67.800 dollár. Hát az elég sok. Most lakoltattak ki, lyukas a kerék. Pészi, csövesek lesznek a valzáig. Ezt nem mond már mindenkinek. Még a kerék is lyukas. De hogy is lakoltattak, hát kőgazdagok vagyunk, Tészike, ne viccelj már, baszki. Akkor nem lesz olyan nehéz megszerezned azt a 70 ezer dollárt. Persze, hogy nem. Már rajta vagyok az ügyön, ja. Hogy ne. Jó, hát fél 9-ig még van időd. Jaj, rendben van, persze. Már nem sok idő van addig, de jó van. Fél 9-ig ettől az elet a sima. Persze, hát amit én mondok, az úgy is van, tudod? Na, szia, Tészi. Tudom, szia, pa. Baszd meg, ember! Most mi a faszomat csináljunk amúgy? És most raboljunk komolyan bankot. Még a kerék, még a kerék is lyukas? Kilőtte szerintem Cseng? Ez frappás. És hova tökönbe megyünk most? Amúgy eked volna azért tárolóinkat, nem? Hát majd visszamegyünk érte, csak elhozhatjuk. Menjen onnan az a fasz. Hát most hova megyünk? Itt intézte ideiglenes lakhatást egy ismerősömnél. Jó vagy. Remélem jacuzzi sauna van, akkor gond nem lesz. Remélem van olyan jacuzzi is kell, de most hozzá vagyok sokkal azért. A WC-t nagyon csinálom amúgy. Hát egy ismerősömnél fogunk lakni most Cseng egy ideig, meg ki lakoltatok onnan. Úgyhogy igen, lehet, hogy figyelj elég. Most nem neked kellett volna intézni ezt a fizetést? De nincs pénz. Az ugye bozd meg. Most mondta a többieknek is, hogy az összes pénzem elástam Balin, mikor ott voltam egy kincses ládába. A homokparton. De hogy voltál te Balin, maradjál már. Hát itt a fett vagy a tettük. Igen. Igen, tisztelt. De mi azóta ott van? Elég biztonságos lenne, meg jól tudod, hát vajon izé felugrik? Látom, ahogy kapaszkodik faszán masszívan. Most ti eddig nem hallottál, hogy magyaráztam végig ott a kocsiban. Nem. De. Vagy de? Mit magyaráztál? Hát már egy 50-szer jajgattam, hogy álljunk meg ilyenekbe, félek, de mi? Én ezt nem hallottam. Ja, ezt én sem. Hát ezt én sem. Úgyis mindegy, nem? Legalábbi tudja javazni. Hát annyi, hogy a 3-as VPN-eket használni kéne, mert valahogy pénzt kéne teremteni arra, hogy valahol lakjunk, ami nem ez, ahol most vagyunk épp. Figyeljetek, ma kérdeztetek valamit amúgy, fiúk. Ja, hogy yes. mi elméletileg papírod ilyen, ez a profi bűnözők vagyunk, nem? Tehát egy konkrét kiforrott bűnszervezet. Nem az lenne a lényeg, hogy a vagyonunk az gyarapodjon egyébként? Vagy rosszul gondolkozok? Jól gondolkodszom, de valahogy ezekünk nem megy. Hát mindig ilyesmibe keveredtek, ma egyszer 70 ezernek tartozik Elanyannak, másik tartozik Ivan, aztán jön behajtó, aztán bírósági ügy, aztán még jóisten tudja, hogy csodálkoztok, baszk! Hát van benne valami. Úristen, ugye ez nem az, amire gondolom. Eltévedtünk? Vagy mi lófasz van? Nem, itt vagyunk. Érdem én hozzá vagy szokva GPS-hez luxus autódban. GPS nélkül nem megy vezet? Mécésre lehet nem bírni. Jaj, Csengnek csaja van, vigyázzatok. Csaja van. Hogy a kockalap? Oda kell körülni. Valaki? Mondd már egy. Nem mondom én. Annyi, hogy itt nincs izé, tehát a WC az... Hol Márkusz? Itt vagyok. Mondanom kell valamit, elegem van. Most kijön belőlem. Annyi, hogy itt ilyen pottyantós van. Cseng. Amióta neked nőd van, te teljesen megváltoztál. Tudod, mit egy gagyi lettél? Gagyi, teljesen ja, gagyi. Nem tényleg. Megváltoztatott a nő, baszki. Kis is feoldod az arad mostanába. Ha? Igen. Ti mi a faszomról beszéltek? Mert nekem csajom van. Ja, majd tudod, lakok mit... vele, itt a többieket a putri telepen. Inkább, mint itt a putriba, baszki. Na jó van. Mosolj, baszd meg, ha neked lenne valaki, aki ez mehet, te is oda mennél, faszkola. Nekem, dehogy lenne, dehogy! Na, dehogy! Dehogy lenne, nem! Hajasságalom. Figyeljétek meg, most megmondom, hogy holnap reggelül már nem lesz itt. Én? Kicsoda? Magnum. Hát hol lesz, bassza meg? Hát ki tudja, bazzek, tele van pénze, bazzek, elmegy, azt kibírja magának valamiket.
tudsz adni egy kis innivalót? Nincs el pénzem. Jaj, de Isten. Kajára nincs el pénz a cseng. Annyi pénzem még van, hogy elmenjünk egyet kajálni. Amúgy én is kajálnék egyet. Akkor visszik a furgont. Hát csak valaki kilőtte a kerekét. Viszont nagyon kéne egy víz vagy valami. Itt van valami komoly kocsi amúgy. Nem lopjuk el ezt inkább? Várj, van egy kólám. Várj, már adok neked jobban. Várj, adok jobban. Egy gél is hozzá. Jó, de most pedig kajálni, akkor érted? Miért most tegyek? Ja, hát tedd a későbbre, akkor fél ne tudj. Van itt ez az útszéli étkezde itt az autópályán. Jó, menjünk oda. Nézzük, hallottam már róla. És? Hát, mi lenne, eladnánk a Ferrarit? Tényleg, jó. Mennyit érhet? A Ferrarikat? Vagy rendi Ferrariát? Nem, mert Cseng Ferrariát. Kérlek szépen, spórol. Cseng, pigyú már! Igen. Barátom, hallgass végig, kérlek, jó? Tudod, imádlak, szeretlek. Azt beszéltük itt a többiekkel, hogy a Ferrarirat zálóba adnánk. Az én kocsimat nem adjátok sehova. Elmentek szépen a tetszett garázsatokba. Tele van az összes faszukúnak a garázsakocsikkal, és majd azt beadjátok az acsiba. A tiéd nagyon fasz állapotban van, érted? Biztos kapnánk érdekes, hogy figyelj, figyelj csak nekem visszavásárolnánk. Nekem az összes kulcsom elvette a bank, úgyhogy az egyetlen kocsim ez a furgon. Még mindig tele van. Pillanat, tele. Szerintem szavazzuk meg, adjuk el Csen kocsiját többiek, szerintem igen. Igen, persze, még szép. Kell vodka, kell pénz? Próbálkozni lehet. Gyere, Randy! Jóba megyek. Halló, bazd meg, na most kurva ideges vagyok! Gyertek. Most hívtak fel, hogy az összes garazsam, ami van a városban, az jelenleg... Garazsam? Jelenleg... Nem tudom használatba venni. Egyetlen egy hívtak, hogy járműbe menjse, bazd meg. Nehogy, nem fog leesni. Nehogy kapaszkodok, öreg. Masszív vagyok. Még pisztoly is van nála. Ja, nagyon gangsta vagy Bob ruhájában, ért? Hát ja, ezért kértem tőle kölcsön. De most mi lesz ott sok cuccal fent lakásban, azt legalább kibírjuk őt? Hát persze, te saját cuccainkat csak el, azt hagyjuk érted. Ah, remél. Úristen, jaj. Van még két ezek üveg, azzal még a mai napot talán kibír. Pakolászásban én nagyon jó vagyok, ha még megmondom az összetet. Igen? Nagyon jó vagy? A házakat felámolt. Biztos talán valami alternatívát, most az, hogy jelenleg ez van, ez most ez van, érted? De Cseng is például mindenki értett ezt a csapatért. Én intézte ezt a helyet, Randy, meghív minket kajálni, Cseng mit csinál? Ezért még a Ferrariát se hajlandó eladni, értünk. Ja, jó elintézted helyet, gratulál! Luxusnyi házból elmenni szemétdombra, pisítől és fűtől bűzlik egész. Igen. Jó, hát most lehet, de rosszabb is. Ettől rosszabb, kérlek, nyírd már körül, hó! Szerintem a pélére fogok járni, kakálni, mert ez azért nem... Hát még szerintem lehetne... Mondjuk lakhatnánk a híd alatt is. És ez jobb, mint hogyha a híd alatt laknánk. Ez tényleg jobb. Na jól van, most nyertél kivételes. Van tettő a fejünk felett, ki vagyunk a sivatagban, szóval nem fogunk fázni. Azt te honnan tudod, hogy nem törnek rá ki éjszakában valami nyarkós hippisek? Azt hiszik, hogy itt fűvezünk, a szúrnak le alamunkba a jointért. Hát mert ez egy kamerával védett hely. Aha. Igen, meg csapvíz is van, ne? Igen, így van. Meg üzzi a szép tiszta WC zuhanyja, hát, ne? Hát megvárják meg, Brad még kiadtsék, mit fognak szólni hozzá. Azok Blackwell-éknek mindegy, azok olyanok, mint Csoltanyok. Hát jó, én is kíváncsi leszek, igen. A Brad Bar más kérdés. Hát baszki. Egyébként nem is értem, miről beszélt az előző ingatlan, nem is tőle béreltem. Ez a csávó, hallottam róla rosszabbakat, de elvileg mindig az volt, hogy emelgette avi szinten ez az éket a... Nagy csaló volt, ez láttam rajta. Hát tudjátok, avi díjat, azt most is, hát 5000-é béreltem havonta, azt most hogy lett már 30000 tartozás, össze-vissza magyarázsz. És ezeket sztorikat... Térünk a Pops Dinerbe. Ezeket sztorikat azelőtt hallottad, mielőtt megkötted vele bérleti szerződést, vagy csak után? Sajnos, hát bocsi, közben. Mondta bank, hogy le fogják foglalni a kocsimat, hogy nem tudjuk zaciba adni, bocsi. Hazug. Ja, mindig a kocsi. Persze.
Te mekkora kamus vagy egyébként? Már nem, mert... Mi van a B1-eddel? Kamus. Kell azt. Nem kirabolni akarjuk. Baszd meg. Igen? Ennek kinek van 3-as VPN-je, akkor Andy-nek? Ez nem opció? Csengnek. Ja, vagy Murphnek is, nem? Hát ő, én vettem, de Csengné volt, Csendé aktiváltuk. Várjatok majd másodpercet. Vagy mi az izé, Júrinak van egy B1-je, azt is el lehet adni. Neked nagy lófasz, te adod el B1-emet, na ezt na most nagyon felejtsd. Alapjú örökség, ezt hoztam magam. Mi lenne, ha eladnánk Randy-nek az evóját? De hogy eladnánk a cigány? Ja, adjuk el cigány. Jó, abban benne vagyok. De sem meg ilyenek. Mi van? Mit akarsz eladni tőle? Hát az evódat. Nem áll. Jó, azt hittem maradjunk annyiba, hogy Cseng Ferrari-át. Ez közös autó, az mindenki. Cseng Ferrari-át nem adjátok el. Vagy darabjaira szedjük cigant és eladjuk ukrán szép piacon, na mit szóltok? Tényleg amúgy. Hol van Murph? Vagy Roscoe-t. Tök jó, hogy eljöttük kajálni, de ki fog fizetni, amúgy ne haragudjatok. Hát, nem tudom, mindjárt jön. Addig üljünk be kajálni szerintem. Ja, jól van. De tényleg ki fog fizetni? Randy azt mondta. Ja, jól van. Oké, viszi a bal hét. Zdravstvú. Hello. Jó napod. Én is akkor még a croissantokat, meg a desszert mindjárt hozzam, egy pillanatot kérek. Mindenki odaadott neked, neked az önnyi. Jó, köszi. Szép napot, ura. Szépen. Hát szépen. Türelmet szeretnénk kérni. Jó, van, csak nyugodtan. Lehet még mindenből kapni, vagy már persze, persze, mindenből tudok. Szuper. Én készülöm, mert volt mert is hát szélek, azt jól. Már is lehet indítani? Ágó. Ó, már ott a Playgomb. Nem, még nem lehet elindítani amúgy. Nekem például még ott a Playgomb, de még szürke. Én szeretnék majd kérni egy Hemendexet, meg egy kávét, az biztos nekem ez lesz a mai menü. Többiek? Kérünk chat. Lehet egy kávé, meg egy steakburgeres. Jó. Akkor ezeket addig elkezdem. Desszertet? Oké. És akkor elvileg meg kávét biztos nem akarok kérni, milyen üdítő van még? Hát, van az a smoothie, meg van ilyen limonádé. A limonádé. Meg, azért egy van, dolgot most szegezzünk le. És ezt nagyon komolyan mondom. Ha nagyon-nagyon szarba leszünk és nem jut pénzünk kajára, oda, nem oda fogsz macskákat enni. Ezt most azonnal felejtsd el. Nem, már nem bántottam tegnap óta egyet sem. Ez egy tegnap óta. Tegnap hát a macska. Én úgy hallottam abban a macska bistróban, a macska most. Szép napot! Szia, öcsi! Nyelv, ez ki van zárva? Ez csak valami rossz nyelvek beszél. Hát jó, fel is hívom a kólit. Nem létezik ott macska húst adjanak, az macska barát hely. Hogy nézném, aki belesütni itt lakó? Jó étlapon, ezt tész kupak! Hello, hello! Hello, kanipód! Hello! Tisztelet, tisztelet! Jöttünk a farmról inni! A kapitány! Van csokoládé! Szevasz kapitán! Tisztelt kapitány! Képzelj, kirakoltattak minket. Hogy úgy kirakoltak? Hát, odajött valami gonosz ember és azt mondta, hogy ez az ő háza. És hogy fizessünk 30 ezeret, vagy különben leépjünk le. Nekem van pénzöm, hogy is hívják. 30 ezre van? 13 ezer. Összedobjuk a fajta, odaadjuk szívesen. Ez nem lehet, hogy a barátainkat lakóta se. Látátok? Hát jó, megoldjuk, még visszaszerezzük a hamburger és a tojás. Na, de örülök, hogy újra hány kávé lesz? És akkor elvileg tudja is fizetni. Hát én szeretnék egy kávét mindenképp. Akkor kettőt fogok már is. Adjuk oda azt az 30 ezeröt? Hát de hogy, jaj. Úgyhogy ez nem lehet, hogy is így lehet. Ez nem lehet, hogy mondjuk a szilagózassák a jó barátaikat. Mi ez a hatalmas FPS drop? Köszönjük. Nagyon durva van. Azt valami nagyon jó. Itt a kettő kávé is. Nem oda semmit, csak elgondolkodok. Itt nem vagyunk a kávé dzsóba. Nagyon durva. Azt a... Egy steak. Azt a... Egy palacsintát. Akkor kőj a pénz, kőj a pénz. Ezt hiszem megoldjuk. Ha nagyon-nagyon-nagyon nagy lenne a baj, akkor hívom, jó kapitány. Akkor már is készültem. Mindenféleképpen akkor szóljon majd. Örülök, hogy újra itt van. Szép jót nézem meg. Most ilyen gyorsan hazajött a Balidó, vagy hogy van? Steakburger. Hát igen, hát hazajöttem. Limonádét. Jó, jó van.
Röndi kém, jó volt, minden rendben van. Igen, egy... Persze, és a mennyi? Én is csöves lettem az úrnak mutatott. Száz. Azon kérem, mindenki sem kapik. Ezt látjátok? Ez szinte nem normális. Azt a... Ez átmeneti helyzet, ami kinézzük az új villát, tudja. Hát most csak ez ilyen apró probléma. Egy kis pillanatot kérek. Ez na... Huha. Látjátok? De ahogy ez ugrál 100 és 60 százalék között, mi se a 5M? Hogy lehet, úr, ez a 5M amúgy a legnagyobb szutyak a világon amúgy, de tényleg. Hát, ezt tényleg nem hiszem el. Konkrétan ahogy a CPU, látjátok, tehát a menüben már 94 százalékig használja. Mi a fasz van? Ez para! Érdekes. Mindenkinek gatya. Amúgy hogy van az, hogy mindig amikor Unibet streamek vannak, akkor vannak a legnagyobb 5M errorok amúgy, tehát tényleg. Amúgy ezt már múltkor is, két kedden is meg volt hajva a 5M órákig. Aztán már hívtam a Choice-it, hogy mondom, hogy ez van, és baszkét a végén még azt hiszik kamuzzak, hogy mindig a 5M valami tényleg van mindig a 5M-mel. Tényleg szörnyű. Visszaszíni, így van. Hogy ne tudják streamelni. Valahogy helyettesíteni a 5M-et? Hát vannak más kliensek, de mivel a Galaxy-t erre értek meg a többiek így... Hát kicsit túl késő. Tudom mi a gondom, hogy... Itt a kettő smutti, és akkor hozok még... Igen, ez zenéket kell hallgatnunk. Mamám a Criminalt. Ez saját kliens, hát... Sok-sok sikert. Meg ír a László. I'm a criminal. Na most elvég jó. Hát értem. Ja. Nem akarunk valami nagyon csúnya dolgot csinálni, hogy lezárjanak valami börtönböt, legalább etetnek ingyen, van meleg. Ez nem rossz ötlet. Hát ettől húgyos fűszagú helytől még az is jobb, baszk. Jó, de ez így már kurva drága volt ide így beférkőzni. Ez kurva drága volt. $40 engedtek be a kaput. Aha. Ja, de sem istenem. Indom kell. Itt az uraknak megvan minden. Én még szeretnék kérni egy... ezt a Popsteiners... Bocsánat, Pops... Pops Desszertet. Jó. Mr. Pops Desszertet, igen. Én is, ha szétkenem, azt akkor tudod mindent. Tudnak két smuti. És írös könyvben. Rendben, és akkor még amit a... Még amit a jó öltönyű fiatal ember kért, és utána fizetnék majd. Kicsit jöntök bele vodkast. Öltönyű fiatal ember. Egyszer szét fog robbanni. Mökéne lehet, mint a kismacskát, hogy tudod, hogy ne bírjon szaporodni, mit is szoktak vele csinálni. Olyan, amikor tüzel egy ilyen fülpiszkálóval meg simogatni. Cirógatni. Aha, cirógatni. Hogy hagyja az ordiválást. Voltél. Én azt hallottam, ti csak nem. A saját játék? Sevasztok! Seva mörd, mi a pálya? Semmi. Kérdez, amit kell járni. Hogy a picsában, mik az lehetősége? Hát itt nem tudok csinálni, amit ő lesz. Gyere, ülj a helyemre. Ez elég bunkóval, tisztelettel. Maradjatok csak fiúk. Ajd, már jól vaktam, ért. Szevasz kapitány, mi a helyzet? Mi mondtad ilyen kiszolgáló, amit emberi létterembe és valaki értett kicsit el van ízva, ránéznek. Szerintem annyi nem bírunk semmi itt elni. Farbra jajjak, albatlózik, hogy ne hagyjak éhen. Jó, de miért vagy az asztal? Te pultra, Gyuri, konkrétan. Gyuri, ne ugráljál már az asztal. Jól van, barnak! Össze magad, Gyuri! Baszki, ideges vagyok, feszült vagyok. Gyuri, szerd már össze, menj is ki amúgy. Jól van, barfaszom!
Helyet, enni akarok. Oh. Oké. Okay. Még nekem is készül a desszertem. Csinálom, csinálom. Rohadt élet. Feszült vagyok, nem tehetek róla. Mindent helybe csinálunk, hogy... Figyelj, mondom, adjunk el a P1-et. Mit? A tiédet? Hát akár, hát elvette a kulcsokat tőlem az a faszi. Ja, tőlem is elvették kulcsokat egyébként, nem mondtam. Szerinted miért nyarok zsigulival? Ja, tőlem is elvette. Ja, nagyon elvették, nincs ennek meg kulcsok. Se te a vizsanyító, semmi, ezért nyarok zsigulival. Még az volt a szerencs, hogy a közelébe volt a kocsinak, és be tudtam még szállni. Aha. De most már nem tudok, sajnos. Igen, elvették tőlem még, ó, baszki. Várjál, nincs ennek kulcsaid, nem tudod lesezárni autó. Itt a tálcán, de szertje uram. Akkor ide mit hozhatok az úrnak. Köszönöm. Azt a mindenit neki. Itt is van egy szert. Álljon, szétnézek, mi a helyzet. Én narancslevet mindenképpen szeretnék, meg egy steakburger, tudom. Már is. Jaj. Mit láthatok inni kapitányra? Azt a mindenit tudsz élni. Legyen szíves, hát. Gyümölcsös limonádét, meg egy steakburger. Rendben, egy másodperc is hozom. Van egy gyanúm, hogy nem mostanában fogok ilyen finom kaját enni. Többi ez a tiédé, szerintem is a tárcán. Megmenő, hogy ilyen egy téma vannak csinálva amúgy. Te vagytok, te vagytok. Uraim, azt tudjuk garantálni maguknak, ha ide jönnek, itt nálunk mindig olcsón ehhez. Nagyon jó, meg éttermektől hallottuk. Ez egy jó hozzáállás. Mindenkinek készül a hamburger. Ez vagy húsból igazából. Azt szeretem. Vagy Bambi, vagy disznó. Mennyi hamburgert eszem, mert 4-5? Egyet most, úr. Most egyet egyelőre. Hát most izéért, kicsit formába akarom magam hozni, de... Hát igen, akartam is mondani, hogy felvettem olyan ruhát, amiben azért látszik, hogy az úszógomit ottam ott, aztán... Kicsit kicsi rám. Baszom. Most meg is jött a kedvem még egy 2-3 hamburgerhez. Meglepetés. Jó, egy pillanat is hozom. Rendben, hozom. Feski, tártam az egy kóstolja meg, és ha jó, akkor csinálok még. Kinder meglepetés. Ú, de jó néz ki. Jaj, na ezt már szeretem, fiúk. Hát ez az élet öröme. Cserélnem kőnet. Fogd fel úgy, mint utolsó vacsora, úgy élvezd ízeket. Mert az közérzete, nem tudom, mit adott. 10/10, komám. 10/10. Ennek örülünk, ha ízlik. Mivel lehet segíteni, chat? Mit cseréltél? Segít a közérzeten. Nem semmi, nem? Hát akkor mit cseréltél? Is van akkor a maguké. Ez benne, cső. Cső mindenkinek, sziasztok, chat, hello. Hoztam magának steakburgert. Így áll egy pál, ezt. Drog. Drogok. Egy bármemben beírja. Drogok. Drog, alkohol. Jó, ez... Azt a kurva. Vágjál be egy kit. Figyelj, barabú. Nem, ezt nagyon jót tettem. Itt a narancslevés, uram. Köszönöm szépen. Mennyivel tartom? Egy isztad áram, egybe minden? Persze, egybe minden nekem. Ez az rendi, kösz, kösz. Akkor megkérdem az urat fáradni ide a pénztárhoz. Azt a mindenit. És itt az urat megkérdem álljon föl. Szép napot. Tegnap is volt pénztárgép? Mindjárt adjuk helyet, fiúk, csak fizetek. Csak tegnap itt beműködtek. Semmi jog a sietség. 590 dollár lesz összesen. Mit keresek, kapitán? Rendben, hol van ez a pénztárgép? Itt ön előtt? Ott a nézd rendit kicsit lejjebb. Jó, oké, érintem. Meg is van, köszönjük szépen. Én is köszönöm. Megérte. Ja, köszönjük, megérkezette. Kösz, kösz. 590 dollár. Ügyekú. Na majd jövünk még, ha nem én fizetek. Na. Mindjárt jövök. Hogy kéne videóvét szeretnénk? Gyertek egy kicsit. Hú, de jött a levegő palettóba, baszki. Elbasztuk az üzletet, lehet, hogy étterem kellett volna, bazza meg. Ennyiért 590 dollárt keresni. Jó, hogy tényleg. Figyeljetek csak. Arra gondoltam, hogy kirabbadnak a palettóban, ha már itt palettóban vagyunk. Még? És a lakókocsiba. Lehetne innen egy pár hal az akváriumunkba, ha tusz. Amint nem. Mondjuk ő itt, kapitány. Tessék. Az is ilyen kapitány. Szerbusztok, mi a helyzet? Kapitány, van egy remek ötletünk. Na. Hát,
El tud jönni még egy kicsit? Jöjjön csak, meg elmondom, csak nem akarom ilyen közel tudja, nehogy valaki más még oda sétáljon. Csak azért jöttünk, hogy akkor kikőbenetüket segíteni pénzzel, mert odaadjuk szívesen az összes pénzünket, hogy megmentsünk titeket ért. És most még ezután rabboljuk el. Hát ez most a mondat akkor... után még mindig szerintetek? Nem kell kapitány, nem kell, igazából nem. Most milyen bajotok akkor? Most milyen kihítotok ide? Hát figyelj, azért, mert szeretnénk őszintén beköszönni, hogy a tegnapi napon ott a tanyádon, az átkozás ideje alatt ott kicsit ott lehettünk, és valami fekete baszorkány segített ott neked, a tanyáról segített nekünk. Ja, hát semmi baj, bármikor érted, de most mi vagytok ti ilyen furcsák itt, mert nekünk ott valaki elő van? Azért, mert csórunk vagyunk, ne haragudjon meg a múlva. Hát de mondom, odaadom az összes pénzemet, hát mondd meg, hogy eltartozni fogok, ugye ott vagyok. Eddig voltunk csórók, most már nincs is hol laktunk, már seggünk kilóg, basz. Akkor itt a homeless-ek lettünk. Júri, csak elég lenne eladni a P1-et. Júri, bízz benne, mert adjuk el a P1-et. Nem kell P1 kapitány, Júri, ilyen McLaren-es. Miről beszélsz, milyen eladni P1-et? Mondjátok már, hogy mi történt veletük, hát tiszta gazdag emberek voltatok most meg az utcán lak. Most is arany folyik az ereimbe. Igen, hát költözzetek oda a tanyára, értem. Meséljétek-e. Igen, egyszer? Hát mit történt veletük? Hát annyi, hogy... A tanyára, vagy mit tudom én? Hát annyi, hogy Mörstrok függő lett, és az összes pénzünket elherkázta. Most mi kavuzott, baszolj? Rock függő, mert persze, nem is szület. Mi igaz, nehogy elhíd. Nem, ez kap. Jó, az igazság az, hogy... Elvették a házat. De azt mondtam, hogy ti tesztöt cserétetek csönk, szóval lehet, hogy tényleg van benne. Szevasztok! Már nem. Murphy, miért nem mondtad, hogy anyagi problémáid voltak? Mutko is már a 3000 dollárt nem bírtad kifizetni. Adjak kölcsön pénzt? Pénzt? Nem kell kapitán, nagyon kedves vagy. Az utcán laktok, inkább értek az utcán. Hát figyeljen már maga, jó ember, de tényleg nem. Már megoldjuk valahogy, ha mennyi pénzről lenne szó. Nekem most van 13000 dollárom, a szívesen odaadom az összeset. Hát ne vicceljen már, az kell magának azért. Persze. Mi nekem, hát én nekem megkeresem a pénzt, hát inkább ne az utcán éljetek már, néhetőd, nem? Megoldjuk, ja, figyelj. Megoldjuk. Én meg egy hátán is megélünk. Igen, kapitán, menjen vissza nyugodtan, persze, majd itt. Most miért hittatok ide külön ennyire minden? Hát azért, hogy ne hallja be az egész étterem, hogy csórók vagyunk. Ja, igen. Na jó van, tényleg. Jó van. Na jó van, akkor tartsatok ki. Jó van, kapitány, vigyázzon magára. Minden jó. Baszki, ez túl jó lesz, hogy ez kapitány. Az volt a terv, Murph, hogy most kirablunk egy palettóbankon, és elviszik a kapitányt. Aztán meg az első mondata az volt, hogy jaj, fiúk, taggódjanak, én az összes pénzem odaadom nektek, stb. Nem lett volna szívünk, úgyhogy... Hát, Isten, most ez... Cseng, van palettó, megnézed? Hello, tessék! Mm-hmm. Ó, Luther, üdvözlöm, miben segíthetek? Hát, ugye itt volt egy tárgyalás szombaton, és ott megállapítottak 10.000 dollárnyi kártérítést, amit magának és Csengnek együttesen kellene megtudni. Erre mikor számíthatok? Arra, aha, ja, hogy arra a 10.000-re. Hát ön figyeljen a napokba. Rendben van. Itt vagyok, pont hallom a beszélgetésen, úgy tudom, hogy erre van valamennyi munkanap igazából, nem? Hogy van ez, Luther? Ne szóljon már bele, Randy maga nem volt a tárgyalásnak aktív. Hát csak érdekel, hogyha hasonló ügyem lenne, akkor hány munkanap van technikailag az ilyen ítéleteknél a kifizetésre érti? Most azt tisztelettel kérdezem, tényleg. Tisztelettel kérdezi, akkor igazából 7 munkanapja van. És jó, mikor volt a tárgyalás? Szombaton volt, nem pénteken volt a tárgyalás. Tehát 3 nap, ugye? Igen. Rendben. Igen. Akkor visszatérünk Bajdán. Mi történne, ha nem tudna időben fizetni valaki? Abban az esetben elkezdünk felszámítani minden nap késedelmi kamatot, ami tartozás 20%-a. Továbbá, hogyha a 20%-os késedelmi kamat ellenére sem fizeti meg a
Tiszteltem, elnézést kérek szépen. Ne haragudjon. Csak egy hét elteltével. Figyelj el, Luther, szopok, főzök, mosok, takarítok, valahogy engedjük már azt a $10,000. Aj, Murph, ezt várom, péntekig van ideje megfizetni, jó? Magának is, meg Csengnek is, ugye, hát ez $5,000 fejenként. Igen, rendben, rendben, akkor azt intézzük, persze. Szevasz, Luther. Hát ez nem hiszem, hogy miben segíthetünk tisztelettel? Én a Murph úrhoz jöttem igazából, egy dokumentumot szeretnék átadni. Na, miféle dokumentum az? Ezt a tegnapi pizzáért, kedves Murph uram. Tudom, miről van szó, köszönöm szépen, komám. Sok sikert kívánok hozzá. 10-100 méter, ez futás? Hát persze. Jaj, édesatya, úristen. Nem sok az egy kicsikét? Dehogyis. Direkt magának állítottam ezt össze. Na jó, van. Teljesítem még ma. Jó. Már azt hittem hirtelen, hogy behajtuk ezt valami étkéstattal, baszk. Ilyen főt kávé agyom. Akkor összegezzük csak akkor. Szóval 8:30 Murphnek vissza kell adni a Tracynek 70 000-et. Akkor nekem még Ivannak 70 000-et valószínűleg, ahogy rájön, nem vagyok Balin. Akkor se 10 000-et még Luthernek, és még akkor... 30 az albérletnek, nem? Vagy azt hát, azt szerintem, hát nem, azt mondta, hogy ha kiköltözünk, akkor nem kell. Akkor csak 150 000 nem nagy gond, ja. Értem. Fia, arra gondoltam, mit szóltak a Markus visszaér, hogy szembesítjük vele, hogy neki kell kifizetni az egészet. Rendben, ezt nagyon támogatom, ezt az ötletet, legyen hát. Ez oké, de attól még nem lesz kifizetve. ez igaz. Ez akkor kiraboljuk a kurva palettót még most. Raboljuk ki a faszomba, persze, valahol a buszán részereztünk. Valahogy be kéne lógni, ha az... Mert nem elérett Józsi. És az ékszer? És egy kipasott bank, sima bank, csak a régszövetkezett, nyugdíj, bármi, posta. Hát, micsoda? Bolt van csak. Hát akkor az is valami rabolj. Pénz, pasz, nem baj. Kell a pénz. Várjál. Ja, meg csórok lettünk, bolt rablók, raboljuk ki a vegyeset akkor. Nem tudom. Valahogy be kéne lógni. Hazikóban legalább a Zsigulit elhoz. Én ma mindent, én ma 50 bankot kirablok, ha kell, de ezt törlesztenünk kell. Meg muszáj valamit csinálni. Ha elkapnak, hanem börtönről börtönre, viszont egy baj van, hogy a kibaszott kocsijaimtól elvették a kulcsot nagy részén, úgyhogy gyakorlatilag, mivel menekülök így, azon a furgonnal. Nekem is lefoglalták a kibaszott garázaim. Egyetlen hát kocsim van az a furgon, amivel ott volt, ott hagytam a házat. Hát figyelj, technikailag én nem vagyok rajta semmilyen papírom, mert nincs tartozásom, szóval szerintem nekem megvannak az autóim. Nekem sincs tartozásom, ja, az meg Luther. Jó, de arra van egy hetünk, az kit érdekel. Nincs egy hetünk, hogy lenne egy hetünk? Péntek. Hát, nem? Azt mondta, hogy hét munkanap. Igen, és mikor volt a tárgyalás? A szombat jó, de hétvégén mi volt te ízi munkanap? Pöpöpöpö. Hétvége nem munkanap. Na, ja, de hát ő ázsiai náluk, igen, ért. Pont ő mondja jól. Most látom, boltokat se látom már. Az fasza. Ez nagyon így. Hívjunkra valami bármi. Túsz dráma. Mindjárt jön. Amúgy a túsz dráma jó ötlet, azzal sokat kerestünk múltkor. Persze, valami kibaszott jó helyet keresnünk kell. Egy darun. Jó. Amúgy az tényleg jó az, lehet. Hát... aha, szerintem is. Egy nagy darab. Én már csináltam olyat, még hogyha fénykoromba. Ahelyett, hogy erre bolnánk 8 senkit, mi lenne, hogyha egy értékes embert rabolnánk? Jó, egy... mondjuk Luthert. értékes, mondtam tisztelette. Értékes. Igen, itt az értékkel van a gond. Kupert? Kupert. Kupert. Kérünk érte 15 000, $25,000. 25-öt. Jó, jó, akkor valahogy raboljuk el Coopert. Jó, hát én igazából ez nagyon egyszerűen fog menni. Felhívom, hogy találkozzunk. Jó. De ennyi. Biztos, és mondd, hogy arra akarsz beszélni, hogy hát jó lenne egy ilyen, tudod, egy ilyen hát egy apai beszélet szerint tartani, mert látod, hogy nagyon elkomolyodott a kapcsolatuk, és hogy ilyenek blablabla. Rendben. Kihangosítom, csak... Üdvözlöm, Mr. Cooper, hogy mint hogy ityeg a fitye? Nagyon szó. Hát bejött már most már maga? Hát,
Igen, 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 eléggé, eléggé faszán vagyok. Hát erről is szeretnék magával beszélni, illetve részről szeretnék egy-két szót váltani, mert ugye azért mostanában több időt tölt vele, és hát kellene egy kettő tanács, hogy hogyan tudnám megenyhíteni a kis szívét, érti? Tudna esetleg rám szállni egy 3 perc az egész? Aha. Hol szeretné? Persze, hát egyértelműen. Igazából tök mindegy, mondjuk elég sokat időzök mostanában a striptease bárnál, mondjuk, ha oda tudna jönni, akkor azt megköszönném. Hát még nem biztos, hogy azt, hogyha meglátna Tracy, akkor azt így örömmel látná, hogy ott a striptease klub előtt beszélgetek, de legyen. Ez igaz. Ugye mit, akkor van nem messze tőle egy templom. Mondjuk akkor ott egy, mit tudom én, egy 10 perc múlva. Hát na, legyen, jól van. Rendben, köszönöm Cooper, visszal. Na figyelj, Schengen, kicsit változtatunk a tervön, az vagy erre vagy Coopert, és 25 ezer dollárt kérünk érte. Csak szopottok, ugye? Hát nem, én most... Nem. Én hol vettem, hogy Markus amúgy. Tegnap vették le azt a tetves körözés rólam, nem akarok megint. Szakadtam mondani, hogy nincs dolgok jó oldalat, majdnem 24 óra eltelt, hogy nem köröztek. Tényleg, barz, meg 24 órája nem köröztek. Jó, de ez 25 ezer dollár. Tudod, milyen jó volt a városban mászkálni és találkozni rendőrökkel, és nem akartak szétbaszni? Jó, de szerintem amúgy ezt azt csináljuk inkognitóban, mint hogy Murphyn kívül. És akkor megoldva. Fassza, kurva jó, tényleg kurva jó. Hát jó, vagy elraboltok engem is, bassz meg, elraboltok engem is. Jó, elraboljuk őt is, és érte is kérünk pénzt. Vele, kicsit beszélgetsz vele, aztán berobban. Hárman vagyunk, ígyen leszünk az ugye. Jó, jó, hát szerintem figyeljetek, egyedüljön remélhetőnek. Hát egy darura akarjuk felvinni. Jó, figyeljetek, én viszont, akkor viszont húzzunk bele, mert 10 perc múlva jön oda a templomhoz. Jó, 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 menjünk. Ott a gettóba. Rendi, akkor tudsz adni kocsit? Persze. Meg hogy az, hogy mi át kéne öltözzünk, még ilyenek. Hát ja, felhívjam, hogy akkor legyen mondjuk egy kicsit később. Hát ja, legyen 15 múlva. Vagy 20. 15-20 perc. Én egy rendes kocsit szereznünk. Hát nyitom neked, tess. Kösz. Ha tudsz, szeretek ülni. Megnézzük, hol van. Na, üdvözlöm, elnézést a zavarás, csak azért hívjam, hogy ne siessen annyira, hogy 15-20 perc nekem szerintem még kelleni fog, mert van egy kis dolgom. Igen, körülbelül. Rendben, majd megcsörgetem, jó? Hát igazán nincs mit. Visz? Hehehehehehe! De jó lesz. Ez kemény lesz. 150 ezeret érte. Amúgy mennyi lehetne a max? Egyszer én Adrian Wolfén kaptam 25 ezeret, de így nagyon simán szóval. Jó kérdés. Nagyon jó kérdés. Hát biztos, hogy ez megérte 30 ezeret. Hát annyit tudni nem. Ha 30 ezeret, szerintem lehet. 50 is, akkor alkudnak belőle. Hát azt mondjuk... Hát félem, kérünk pénzt, hogy hogy működik majd. Hát ha hitelesek akarunk lenni, akkor azért... De, valamit nyitézni mégiscsak. Kettőnkért kérjetek 50-et. Az a baj, nem tudom, a daru az a baj, hogy kell ejtőni az extra költség, az most nem fér bele. Hát ez most tényleg nem. Ha lehet valami egyszerűbb hely kéne. Csatornákba? És elblokkáljuk az ajtót, ahol ők be tudnak jönni, aztán hátulra menekülünk meg. A motorok, a motorok a csatornákban, az kurva jó szerintem. Már én mondjam, hogy ide bévünk. Persze, csak... Úristen, nagyon meg fognak utálni. Azt mondod, hogy valahogy törlésszert kell 70 ezeret Tészinek. Az, hogy készülünk. Igen, a Palás ott a sarkon, egyik pazaros klubbé. Bugalom a palásom. Legyen ez. Basz meg, jujjujjujjujjujj. Nagyon izgulok, azt meg le ne bukjatok. Mint a Michael, az előző muzsika. Nincs itt a bugvertes jók, úgyhogy nem... Az igaz, most profi a csapat. Ez itt a profi csapat, igen. Főleg, hát amúgy tényleg, ú, ebben jövök. Azt a mindenit. Amúgy? Amúgy? Jó. Amúgy?
Nem hülyeség, bazd meg! Mi lenne, ha... Ezt ki, menjünk fel mind! Menjünk fel mind színes és kolott! Úgy is komoly! Csináljátok már, persze, bazd meg! Ennél jobban nem is jöhetne ki a dolog. Hát nekem is fúlos alibi, hogyha a színes szabon el. Most már csak rendőrök akarnak majd megölni, hanem a színezések is. Ők amúgy is meg akarnak. Figyeljétek, ahogy ismerem magunkat, ebből az lesz, hogy még a színes is valahogy izé érted. Fülébe fog jutni, aztán meg szét fognak baszkodni minket, és még országosan is fognak minket körülözni. Csináljuk, fiúk! De nem kell lebuktatni magunkat. Nem fog. Hát ahogy addig vegyük le, addig leveszem a mellényt, amúgy valahogy vágyom. Szerintem, mert... Szerintem nem lesz gond. Várj, ezt nem lehet levenni. Oh. Hát amúgy ez kösz kurva jó. Szóval ez a mellény, hogy mondom. Kérlek szépen. 73-as volt. Mellények 73-ja. Én leszek a prezident. Baszki. Juri, vegyél fel egy ilyen színőszes izét. Vegyetek fel bukós is, akkor még színőszes mellény. Ja, de annyi, hogy izé, majd addig vegyétek le a mellényt, azt majd vegyék fel ott. Nehogy jövjél, valaki elkapjon út közbe. Ó, az sintér? Kep 10 MSZ-i Jelen Galaxy az elég faszán. Persze, ha sokan szoktak streamálni, amúgy szerintem az is az eléggé segített beindítani a dolgokat. Most már fenn vannak 150-en amúgy, ma is amúgy. Sem mindig. Amúgy minden nap. Itt mondtok anyás. Jaj, bászbe. 73. Én ilyen titkárnő leszek. Szekretari. Jó, az így nagyon jó. Szekretari, enforcer. Te is legyél enforcer. Nagyon, ez nagyon beton. Nagyon beton. Jó. Akkor Murphy-t hogy szoktak hívni mindig, Puffy? Hát engem Dagatnak, vagy Puffy-nak, ja. Végig úgy fog ma hívni. Ne haragudj. Micsodat kell? Rendben van. Fölharust. Ilyen force? Igen, az lesz az. Jó. Ja, Puffy amúgy. Inkább az szokott lenni a bevált dolog. Flashy meg volt van lepődve, hogy ennyi update-et kapnak most így az éttermekre, nyilván baszkért igyekszünk kimaxol mindent. Good server amúgy tényleg, mert lehet és kell is RP-zni erre valamit, hát szerintem ez jó dolog. Tiszteltem benned, hogy nem hagytad a basszerot neked, hogy emberek véleményesek nyomtad meg is az eredény, hát igen, mert most mert pár ember ír hülyeséget vagy negatív dolgot, nem is szabad abba adni szerintem. Elhatároztuk, hogy szeretnénk valamit, és igen? Nem addig nyomjuk, amíg el nem érjük. Szia! Mennyit írtja a város szabályzat sem ennyire? Hát most... Na, megvagytok? Hát, én készen áll. Persze. Addig vedd le a mellényed. Jó, mindjárt leveszem. Nem olyan egyszerű. Van egy kis tó. Jaj, a csajával beszélj, jaj. Jaj, bocsánat, akkor nem zavarom. Olyik anyás, köpög anyába, az meg. Annyi neked ilyen kint lenni, hogy... Ahogy nem tudom, fasz se tudja. Fiú, szerintem mit szólnátok egyébként, hogyha én külön kocsival van itt autóm amúgy, hanem jó, nincs, az... lefoglaltok ja. Mindent. Ó, bazd meg. Nekem meg ennyinek a furgonom az autója. A régi otthonunknál van, megkérdezem gyorsan ő. Melyik rádión? Udvarában fogok majd találkozni. Nekem itt van egy motorom, azt pedig tudja, hogy megvan, mert ez olcsó, azt nem vérték el. Hát az tökéletes. Annyi, hogy szerintem le kéne menjünk a metróba, legyen. Azt a metróba tartani a túlsz drámát, nem? És aztán motorokkal menekülni a metróba. Elbarikádolni a kiáratokat kocsikkal, aztán... Jó ötlet. Itt van itt másik motor is, hogyha valaki akar lopni egyet. Azt akkor ide tudod hozni nekem, és akkor én oda megyek a helyszínre, előre. Ha, pillanat. Majd rádión informálok titeket, hogy fel kell törjem. Leírhatod nyugodtan, Petty, amúgy. Én nem bírom feltörni. Az a baj, eltört a lockpick-en, Murph.
Ja, kifutsz itt amúgy, itt van egyből a motor. Itt ez a mellett, a nagy klubház mellett, itt lesz a farm, veteményesek a szélén. Megyek szét, nézek. Itt van egy izé kocsi, baszomat. Jó lesz ez, feltöröm, aztán megyek Esze. Vele. Cseng, nektek van motorotok? Cseng, Yuri meg Randy? Vagy legalább... Láttak, láttak. Sport, nekem van chopperem amúgy, csak valamelyik garázsban. Ez is jó. Sportmotor van csak. Nem baj, én nekem egy BF400-am. Van a motor? Gyere, pattanj fel, elviszlek. Ez itt mi a tököm? Ezek a... hát valami motorosok. Ja jó, passzál, jó van, akkor én léptem. Cső mindenkinek, sziasztok, szia Willy Boss, szia sok herceló. Yes, Yuri. Mindjárt másodperces. Az egy ilyen megint. Amit a... Random playlistnek, teljesen random playlistnek. Majd lehet már amúgy erre az akcióra átlevem Unibet-re egyébként chat. Na lehet, hogy milyen most amúgy. Most nem megy stream úgyse, nem? Vaj, ez is, ez sportmotor is? Ja, csak motor legyen, alagul be tudjunk vele közlekedni rendesen. Ah, oké. Okay. Ja, sisakom nincs, nem mindegy. Nyomjuk amúgy, Tali benne a városba, jó? De... Ja, Tali benne a városba. Jó. Gyors, átnyom a kacsát Unibetre a streamet most. Ugye marabb kezdünk, de... Hát most... Igazából nem akarom az, hogy az akció kezdve nagyon kellett lesz átnyomni, megvan szóval... Megvan a motor, megyek át oda is a templomhoz, akkor... jó? Aki ez, hogy csak a suli csatornán volt itt... Fel, majd akkor hívom, és amikor készen csak állok. Itt lesz itt holnap 6-kor találkozunk, holnap lesz egy ilyen 5 óra stream nagyjából. Squad blastozunk, meg RP-zünk, hát 4 inkább... Ja, lesz vissza egy hosszabb stream, úgyhogy várok meg mindenki sok-sok szeretettel. De gyertek át Unibetre, ott azért még egészen éjfélig toljuk, szóval baszki, jó, nem bocsánatok, fél 12-ig inkább, azt mondanám nagyjából, úgyhogy fél 12-ig.